Sziasztok! A lelkitársakat nézzük meg, hogy mit lehet tudni róluk, a lelkitársakról, hogy áll az ő kapcsolatuk, hogy vannak egymással, hogy viszonyulnak egymáshoz, szeretik-e egymást, hogy milyen lelkitársi kapcsolatot látunk most, mert hogy ugye a lelkitársi kapcsolat az én megítélésem vagy tudásom alapján, az lehet akár munkatársi kapcsolat, akár szülő-gyermek kapcsolat, nem csak párkapcsolat, hanem bármilyen más kapcsolódás a szomszéddal. Úgyhogy meglátjuk, hogy most melyikről lesz szó, és nem csak férfi és nő között lehet, hanem egy neműek között is lehet lelkitársi kapcsolódás, és a lelkitársi kapcsolódás bár azért jön az életünkbe, hogy segítsen nekünk, a segítés az nem a mi értelmezésünk alapján történik, hanem az életfeladatunk, a sorsfeladatunknak a megoldásában segít, bizony sokszor azzal, hogy ráébreszt arra, hogy rosszul csináljuk a dolgokat, és ezt néha úgy ébreszt rá, hogy ő mutatja meg azokat a szörnyűségeket, amit nekünk esetleg magunkban észre kellene venni, így mutat tükröt, úgyhogy ez a lelkitársi kapcsolat az én értelmezésemben, úgyhogy megnézzük, hogy mit tudhatunk meg erről a lelkitársi kapcsolatról most. Hogy van ez a kapcsolódás? Úgy látom, hogy ebben a kapcsolatban az ígéretek betartása hát nem teljesen működik. Legalábbis a női fél, vagy akivel hát a női lapkártyával jelölt személy, ő bizony szóvá tehette, hogy a másik személy nem tartotta be az ígéretét, vagy nem úgy viselkedett, ahogy azt megbeszélték, és hogy éppen ideje lenne egy új fajta megközelítésnek, méghozzá itt az ígéret meg betartásában, vagy a kiejtett szó, vagy a kimondott dolgok betartásában, és mert hogy régen például elég volt az, hogy én kimondtam, hogy mit fog történni, és akkor az úgy is történt, mert annak ilyen ereje volt, és mostanában azért ez már nem dívik. És akkor itt elmondanám, hogy az én megítélésem szerint, az én véleményem szerint ez azzal függ össze, hogy bizony nagyon-nagyon sokszor tapasztalom azt, hogy a felnőttnek látszó korban is előre haladott korban lévő emberek nem igazán nőttek fel. Nincs meg bennük a felelősségvállalás, nem tanították meg őket arra, hogy hogyan működik a felelősségvállalás, és bizony az ígéretek betartása az nagyon is ezzel függ össze, azzal függ össze, hogy a felelősséget vállalom a kiejtett szavaimért, mindenért, amit mondok, az azért mondom, mert én tudom annak a következményeit, és amikor kimondom a szavakat, akkor vállalom is annak a következményeit. És nem kell azt írásba foglalni, hogy én a következményeit betartsam, akármilyen következménye is lesz. Tűzön vizen keresztül azon vagyok, hogy betartsam ezeket. És a mai társadalom nagyon nagy problémája ez, hogy ilyen szempontból nem nőttünk fel, illetve a legtöbb embernél ez hát hiány szenved. És azért is vannak ezek a sok bizonytalankodások, az a sok karmikus feladat, amit látok, többségénél ez a gyökérok.
amikor azt mondjuk, hogy valaki gyerekesen viselkedik, ez is a gyerekes viselkedés egy része, illetve hogy azért viselkedik gyerekesen, mert, mert nem tudja vállalni a felelősséget. Többnyire azt lehet tapasztalni, hogy ahol van egy erős személy, amellett mindig ott van egy ilyen problémával küzdő másik személy is, mindegy, hogy munkatárs vagy milyen módon, vagy családtagként, és aki nem akar felnőni, aki csak, hát úgymond eljátsza a felnőtt szerepet, de ez a fajta felelősségvállalás, ez nincs meg benne. És bizony sokszor nem is tudják, nem is veszik észre magukon, hogy ez az életük összes problémájának az okozója, hogy ők nem akarnak felelősséget vállalni. Tehát, hogy így élik meg az életet. És akkor még a veszteségre kérünk most valamilyen kiegészítő információt, hogy mit tudhatunk meg erről. Elképzelhető, hogy itt akár arról lehetett szó, hogy megbeszéltek egy találkozást, vagy egy találkozás alkalmával egyéb dolgokat beszéltek meg, amit az egyik fél úgy tekintett, hogy oké, ez meg van beszélve, a másik pedig úgy tekintett, hogy csak beszéltünk róla. Tehát így és akkor a magyar nyelv nagyon szépen fejezi ezt ki, hogy az egyik azt mondja, hogy meg van beszélve, vagyis ő kötelező erejűnek érzi magára, a másik meg beszéltünk róla, az meg csak hát ilyen lehetőségként felmerül, és akkor itt már megmutatkozik a két személynek a felelősségvállaló képessége is, és ilyen módon megfigyelhetitek a saját helyzeteteket, hogyha így végig gondoljátok, hogy ti hogyan szoktatok például egy beszélgetésnél, egy ilyen beszélgetésről utólag vélekedni, és ezzel sok mindent el tud árulni, azt is például, hogy akkor lehet, hogy ezzel van dolgotok, vagy nincsen dolgotok, ez most így menet közben jött, hogy ez egy jó teszt lehet. Jó, akkor megnézzük, hogy a bosszúságról mit tudhatunk meg. Miért bosszankodnak ők? Lehetnek olyan vágyaik, közösek, vagy külön-külön, mert itt még nem látszik, hogy ez párkapcsolatról lenne szó. Lehetnek közös vágyaik, vagy külön-külön meglévő vágyaik, ami esetleg a családdal, vagy az ő hitrendszerükkel függ össze, amelyek hát nem elég stabil lábakon állnak, és hogy jó lenne, hogyha ebben valamiféle stabilizálódás történne, és akkor ez például lehet már ennek a következménye, amit az előbb mondtam, hogy a felelősségvállalás, itt aki nem vállal felelősséget, tehát a két személy közül, aki nem vállal felelősséget, az bizony érezheti, hogy kezd rádőlni az élete, kezdenek problémák lenni, és még nem is tudja, hogy miért. Miért van ez, miért csinálják ezt vele, mert nincs ezzel tisztában, hogy ő így viszonyult eddig is a dolgokhoz, ő sok mindent másképp élt meg, mondjuk, mint ahogy a másik személy várta volna, és akkor itt a másik személynél ugye kijön a szomorúság, és akkor lássuk, hogy arra mit kapunk még plusz információt. Lehetséges, hogy ez a másik személy, ő nagyon fontosnak és komolynak gondolja a kettejük kapcsolatát, és azt gondolja, hogy a férfival jelölt személy, ő pedig ezt nagyon-nagyon lazán kezeli, vagy nem egészen úgy, ahogyan azt kellene, és
emiatt, mert hogy ő komolyan gondolja ezt a kapcsolatot, időnként olyan engedményeket is megtesz azért, hogy a kapcsolatban békesség legyen, amit nem biztos, hogy kellene, hiszen ha a kisebb dolgokban felvállalná a konfrontálódást, felvállalná azt, hogy a másik személynek megmondja, hogy ez most így nem jó, tehát ez nem fér bele egy kapcsolatba, akkor lehet, hogy és még a kapcsolat elején, amikor még nagyon fontosak egymásnak, akkor lehet, hogy a másik személy észrevenni, hogy bizony felelősséget kellene vállalni. Tehát valamit úgy kellene csinálni, ahogy mondja. Erre például a blogbejegyzéseknél is található, meg a belső gyermekmunkával foglalkozó kurzusomon is vannak példák is, meg hát azoknak a gyógyítása, amikor nem veszi észre, nem tanulja meg, pontosan egy ilyen belső gyermeksérülés miatt nem tanulja meg a személy azt, hogy ő neki hogyan kell ilyen helyzetekben viszonyulni, és akkor, hogy ilyenkor mit lehet tenni, ezeket a szülők tudják okozni, nem szándékosan, egyszerűen csak ott is inkább ez a túlságosan jó vagyok a gyerekhez, és nem akarom őt terhelni. Amikor ilyen gondolatok vannak, akkor bizony ezt követjük el, hogy őt nem hagyjuk felnőni, mert nem kapja meg a korának megfelelő időben azokat a felelősségeket, amit neki tenni kell. Például, amikor a gyerek iskolába kezd járni, akkor meg kell szoknia, hogy ő neki kell rendbe tartania az iskolaszereit, és ha nem vagyunk kellően erélyesek, akkor ő nem szokja meg azt, hogy ez az ő felelőssége, és akkor innentől kezdve ezt később nem fog. Mint ahogy például a cipőt bekötni is az óvodában meg kell tanulni a gyereknek, és lehet, hogy nekünk gyorsabb szülőként vagy könnyebb, de annak ott is akkor van ideje, és ha nem tanulja meg, akkor ez bizony már egy felelősségvállalási deficit, tehát ott már így jelentkezik az, hogy miért nem tud majd itt megfelelően kapcsolódni. Ez bármennyire is furcsa, de így kezdődik az életünkben, és ez bizony 3-4-5 éves korunkban. És itt ez látszik ebben a kapcsolatban, fő problémaként, hogy az ígéretben nem tartása miatt vita van. Na, hát akkor megnézzük, hogy ők mit gondolnak egymásról, mert itt azért látszik egy szituáció, amiből nem tudni, hogy valódi veszekedés volt-e, vagy csak szóvá tette az egyik a másiknak. Úgyhogy megnézzük, hogy mit gondolnak egymásról. Kettőt kérnék szépen. Kettőt kérek a férfi részéről először, hogy mit gondol a női párjáról. És a nő részéről, hogy mit gondol a férfiről. Látom azt, hogy a férfi sokat gondolkodik a családi gyökereken, azon, ahonnan ő jön, és lehetséges, hogy valamiféle ellentmondást is talál a párja és a gyökerei között. Most nekem így nagyon az jön belőle, hogy ő megpróbál úgymond hátat fordítani a gyökereinek, annak a családnak, ahonnan érkezik, vagy ahol most él, vagy annak az egész hitrendszernek, ahogyan ő eddig élte a dolgokat, vagy például, ahogy az előbb is láttuk, hogy ahogyan ő, lehet, hogy ő neki az volt a normális az életében, hogy ő neki nem kellett betartani az ígéretét, mert mindenki legyintett rá, hogy jó, hát ez egy ilyen hülye. De, tehát, hogy ő ezt így élte meg, hogy ja, hát mindenki elfogadta, hogy ő ilyen hülye. Igen, ám, de most itt van egy másik, itt van egy olyan személy, aki neki fontos, és ő meg azt mondja, hogy figyelj, nekem ez nagyon fontos. És ez lehet, hogy így elgondolkodtatja ezt a szemét, hogy mármint a férfit,
hogy akkor ez most addig hogy volt, és akkor most ő mit csináljon ezzel. Na, úgyhogy megnézzük, hogy mit csináljon ezzel. Kérünk szépen az özvegy férfira, hogy mit tudhatunk meg. Mit fog ezzel kezdeni? Mit fog ezzel kezdeni? Fog-e változtatni? Még egyet kérek. Igen. Hogy fog-e változtatni az ígéretein, illetve az ígérethez való hozzáállásán, és úgy tűnik, hogy elgondolkodik mindenképpen rajta, még a házra is kérnék szépen. Mert bizony ott azért lehet, hogy rájön, hogy ott amit esetleg itt a vita, vagy a szóvátételnél az előbb látszott, ott lehet, hogy az illető pár az megmondta neki, hogy hát ez nem így működik, és az így nem helyes, és lehet, hogy ez gondolkodtatja el. Mint ahogy az előbb is mondtam, hogy azzal nem teszünk jót, hogyha szemet hunyunk, és nem mondjuk meg a másiknak már, hogy ő csak ilyen, nem fogja tudni, hogy miről beszélünk, hiszen ő akár ilyen sérülés érte gyerekkorában. És ez nagyon fontos, hogy ilyen szempontból is átgondoljuk, ha másik például olyat csinál, amivel mi nem értünk egyet, nem feltétlenül azzal, hogy ő velünk bunkóskodni akar, hanem hogy ilyen terhet hoz magával. És ugyanakkor pedig azt látjuk, hogy a női fél, vagy a női személyjelölőben jelöltnél úgy gondolja, hogy a férfi az el fog gondolkodni. Tehát érdekes módon, amit itt mondtam, hogy olyan, mintha a férfi az elgondolkodna ezeken a dolgokon, és a nő pedig úgy gondolja, hogy ahhoz, hogy ők közöttük megmaradjon ez a kapcsolat, a férfi ezen gondolkodni fog, és lássuk, hogy mit tudhatunk meg a gondolatról. Lehetséges, hogy itt a vágyainak is szerepe van ebben a nagy gondolkodásban. Hűségre is kérnék. Mert hát kitartóan szeretné a találkozásokat, igen, kitartóan vágyik rá is, és reménykedik is abban, hogy lesznek majd még találkozások közöttük, és nem csak üres ígéreteket kellene itt mondogatni, úgyhogy azt hiszem, hogy itt most mind a kettő fél ugyanazt a témát gondolja kulcskérdésnek, amiről ott az előbb is beszéltem, én ezt látom, hogy a férfi is elgondolkodik rajta, a női fél pedig úgy látja, hogy a férfinak ez bizony fontos, vagy ő utalt rá, hogy mivel ez neki fontos, ezért a férfi is vegye komolyabban. És akkor ez egy nagyon jó segítség a másik félnek, hogy mi az, amire a fókuszát irányítsa. Na és akkor megnézzük azt, hogy mit éreznek egymás iránt, milyen érzéseik vannak egymás iránt, úgyhogy 2 kérnék a férfi, mit érez a női lelkitársa iránt, mit érez iránta, erre kérnék 2 a férfi részéről, és a nő részéről is kérek 2. Mit érez a férfi iránt? Hát úgy látom, hogy a férfi elképzelhető, hogy hajlandó lesz, és mit látszott, hajlandó lesz ezt fontolóra venni, hogy megbeszéltük a dolgokat, vagy csak beszéltünk róla, tehát, hogy ezt a 2-nek a különbözősége, hogy mit is jelent valójában, és hogy mit kell betartani, és mi az, amit lehet lazán kezelni, mert itt nagyon-nagyon mély érzések vannak ennél a férfinál, és ez nagyon ösztönző is lehet az ő számára.
hogyha ilyen mély érzések vannak, így lelke mélyéről érzi ezt a szeretetet a másik személy iránt, és akkor a lelkészre kérnék szépen. A lelkészre kérek. És a szerelemre is kérek. Hát akkor erre nagyon sokat nem kell beszélni, hogy ez mennyire átéli a társának az érzéseit, tudja, hogy szomorú, vágyik arra, hogy együtt legyenek, ő is szomorú, amiért külön vannak, és hogy a találkozások emiatt ritkák lehetnek, úgyhogy ez lehetséges. Itt a szomorúság, a női félnek a szomorúságába az is bele játszik, hogy a férfi nem szokta megtartani az ígéretét, vagy legalábbis előfordult már, hogy nem tartotta meg, és akkor ezen elgondolkodik a férfi, hogy ez tényleg ennyire fontos dolog neki, most tényleg ez egy ilyen nagyon, és akkor lehet egy első lépés, hogy akkor elkezd rá figyelni, hogy akkor betartom. És ez csak egy lépés, és aztán ezzel lehet majd tovább mennie neki, hogyha másfelé is vannak ilyen felelősségvállalási problémái, majd az itt későbbi lesz, ha már egy helyen jól megy, akkor utána jöhet a következő. Hasonlóan ahhoz, mint amit az előbb mondtam, tehát, hogy az óvodában a gyermeknek meg kell tanulni bekötni a cipőjét, a füzőjét, a cipőfűzőjét, és az iskolában pedig már be kell tanulni a táskát rendbe rakni, aztán később más feladatok és más felelősségek jönnek sorban, amit időben érjél haza, ne kóboroljál, és akkor itt egyre nehezebb és nehezebb terheket rak rá a szülő a gyermekre, jó esetben el is várja tőle, hogy betartsa, bocsánat, csak itt sok minden jött egyszerre, és akkor megtanulja a felelősséget, ha következetes, mert hogy biztos, hogy az ilyen típusú személynél ez nagyon nehéz a szülőnek a helyzete, mert nem véletlenül alakulnak ki általában ezek hozott terhek, mint sorsfeladatok, és ilyenkor a gyermek az nem olyan könnyen rávehető erre a felelősségvállalásra, itt a szülőnek nagyon kitartónak és következetesnek kell lenni, úgyhogy egyáltalán nem hibáztatható ilyenekért, és én nem is értek egyet azzal olyan nagyon elterjedt dologgal, hogy a szülőket vagy a felmenőket bármiért hibáztassuk. Ők pontosan annyit tettek, amennyire lehetőségük volt, és mi is pont annyit teszünk a gyermekeinkkel összefüggésben, amennyire mi magunk képesek vagyunk, és ez a nagy elfogadása a lényege az egésznek, hogy nem hibáztatunk, hanem ha már felismerünk egy problémát, akkor igyekszünk megoldani, ahogy itt ez a férfi teszi, mert őt ott a szeretet, ez a mélységesen mély szeretet motiválja. És a nő részéről pedig azt látjuk, hogy ő pedig szeretné, ha haladnának az események, szinte belebetegszik abba, hogy az események nem haladnak, állnak, de merre mennének ezek az események, mi lenne a jó? Az utazásra kérek, és a betegségre is. Itt úgy látom, hogy ő nagyon türelmetlen a női személlyel jelölt lelkitárs, mert mindjárt akarja, hogy a férfi az mindjárt tudjon mindent. Én javaslom, hogy türelem, mert ahogy mondtam az előbb, nem egy nap alatt alakult ki benne ez a jellemvonás, és nem is lehet egy nap alatt, ehhez nagyon sok szeretet, törődés és türelemre van szükség, ahhoz, hogy a másik fél érezze, hogy ő úgy is jó, de ha ő képes felnőni és felelősséget vállalni, akkor meg
megkapja a csillagokat. Szóval, hogy így ez az ösztönző neki, hogy akkor a csillagokat is meg fogja kapni az égről, és én azt gondolom, hogy ez nagyszerű lenne, mert itt mind a két félnél látszik azért, hogy itt megvan az egymás iránti szeretet, vágy, elkötelezettség, minden, amire szükség van. Érzem a nő részéről azt a fejlődési iránti vágyat, hogy a férfinek, vagy a férfit ő támogassa ebben a feladatában. Javaslom, hogy ő maga is nézze meg, mert biztos, hogy neki is vannak, ha nem is akkora mértékű ilyen felelősségvállalási problémák, mint a férfinál, vagy pedig túlságosan nagy az ő felelősségvállalása. Lehetséges, ez szokott lenni általában, hogy akkor ilyenkor egy olyan társal találkozik, aki biztosítja számára azt, hogy ő majd átveszi helyette a nehézségeket, és majd ő megcsinálja, és akkor ezzel viszi tovább a szülői hiányosságokat, hogy nem kell neki felnőni, és nem kell neki megtanulni, úgyhogy ezeket érdemes magunkban ilyenkor megnézni, hogy mit veszünk át mások helyett, milyen terheket, mert hogy az bizony neki kellene is azért, hogy utána ne szítjuk azért, hogy miért nem tartja be az ígéretét. Azért nem tartja be, mert nem tanulta meg, és mi sem vagyunk azon az úton, hogy most segítsünk neki, hogy betartsa. Úgyhogy itt ezt érzékelem belőle, és akkor megnézzük, hogy mire számíthatunk ebben a lelkitársi kapcsolatban a következő 1-2 hétben, mire lehet számítani itt, hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben, lássuk, hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Úgy tűnik, hogy lehet, hogy a hitrendszerekkel kapcsolatosan, vagy annak a feladásával kapcsolatosan lehetnek majd itt félelmek, aggodalmak, viszont a vágyaik azok nagyon-nagyon erősek lesznek egymás iránt, és valami nagy átalakulás is történik, vagy legalábbis a háttérben itt elkezdődik valami. És akkor megnézzük azt, hogy mi kezdődik el, a tolvajra kérnék szépen, hogy milyen változás indul be a háttérben, erről mit tudhatunk meg. Hát itt hirtelen gyorsan megindulnak a dolgok, és egyelőre csak a háttérben érzékelem, olyan, mintha egy múltban megtapasztalt érzés szökkenne szárba, vagy erősödne meg, újulna meg, és ennek a kirobbanására lehet majd számítani, de megkérdezem a halálra, hogy mit jön, hogy arra mit tudhatunk meg a halállal. Bizony. Úgy érzem, hogy az egyszer csak úgy, igen, mindenképpen arról lesz szó, hogy így a háttérben készülődik már az, hogy itt az érzelmek elindulnak, változásnak indulnak, és nem is kicsit, és majd valamikor hamarosan, mert itt nincsen olyan nagyon távolba mutató lap, de nem még az elkövetkező 1-2 hétben, de hamarosan valami nyilvánosságra is kerül belőle, hogy mi zajlik itt a háttérben. Akkor a féltékenységre kérnék még, hogy milyen félelmek vannak itt a háttérben, amit, vagy a családban pontosabban, bizony itt a megújulás, az a kapcsolatnak a megújulása az bizony akadályokba ütközhet, vagy nehezen mehet, vagy az milyen olyan terhet, igen, hogy milyen olyan terhet róhat rájuk, amitől akadályok vannak.
de nem probléma, mert itt látom, hogy itt azért nagyon is, meg ebből, hogy ilyen hirtelen beindulások azért lehetnek, de azért az ő fejükben ez mint kétségek itt meg lesznek a következő 1-2 hétben, hogy jaj, hát nem megy az előbbre, nem jutunk előbbre, meg miért nem jutunk előbbre. De itt én azt gondolom, hogy az a nagyon nagy szeretet, amit az előbb is láttunk, és itt is megjelenik, azért az ott van is. És úgy látom, hogy az égi támogatás is besegít majd, és ez nagyon-nagyon jó dolog, úgyhogy köszönöm szépen, hogyha itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm, hogyha megírjátok, hogy gondoljátok, hogy van-e kérdésetek, amit mondtam korábban is, hogy esetleg ilyennel kapcsolatosan, azt is megírhatjátok a kommentekben is, és a lájkot és a feliratkozást is köszönöm. Ha személyes kirakást szeretnétek, ugyanilyen videósat, csak akkor rátok fókuszálok a ti energiátokra, akkor az is a leírásban megtaláljátok, hogy hol tudjátok kérni a konzultációsokat is, illetve a belső gyermekgyógyításra a blognak a linkjét és a kurzusnak a linkjét is ott a leírásban, illetve az én elérhetőségemet is. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt vagytok, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!